Sziasztok! Ma sírba sült bodakot készítek. Sírba. A sírba. Beletesszük a forró zsírba, és sül. Addig kisodorjuk a többit is. A jó zsírba sült vakas gyerekek, bodak, ki hogy hívja. Nézzétek meg, hogy följött. Már rájöttem, hogy két illesztő, két sütős volt, és tettem bele, és nézzétek meg, hogy milyen jó, és följött, mint a labda. Megmutatom nektek a végeredményt. Jó forró zsírba kell. Akkor lesz jó. És figyeljétek gyerekek, micsoda szép, micsoda guszta. Sátok, nagyon jó lett, nagyon jól följön. Jobb, mint a kenyér. És most ezt finom, erős lecsóval készítem. Szép kerek formájúra sodorjuk. Sütőporos. És nézzétek meg, milyen szép. Gyönyörűen följön, mint a hólabda. Szokok készíteni platnyin is, és szokok készíteni sütőben illesztővel, az is nagyon jó. Mikor így, mikor úgy, most erre esett a választás. Jobb, mint a mostani kenyerek. Frissebb, jobb.
El is készült. Azt akkor pont az. Nézzétek meg, milyen jól feljött. Gyönyörű. Ha tetszett a videó, készítsétek el ti is. Nyomjatok egy live-ot, gyerekek. További szép estét nektek. Sziasztok!